Tehát akkor ezt a számot fogadjátok sok-sok szeretettel. Azoknak az embereknek küldöm, akik 20 évesen becsaládosodtak, de semmiük sincsen. De az is csak véletlen volt, hogy családból alapítottak. Hagy szóljon! Sej az utcán, de drogozgatok én. Nincs egy tömésetek, te sójaj. Hát de megállnak az úton, könyörögnek egy szál cigiér, jaj. Utána meg féltékenyek a rajcsába ukra. Megszületett már 2-3 gyerek, de tudjátok, csak a családira mentetek. Tudod, együttéstül elcsúszol, mert lyukos a cipőtalpad, tudod, az esőbe elásztál. Mert már a családiból meg nincsen már, tűlünk van a gyereketek. Viszt rázitok magatokat az asszonyatokba, hogy milyen jól öltözik, meg minden dolog, ami kell neki. De végül beradom a golyóskárit, és szétbaszom a peckit már neki. Tudod, megcsináltuk amúgy meg bármit, mert elmentek már a rajok onnan a házból. Most még beköltöztetek oda. Tudjátok, már minden vége van nektek számotokra. Amúgy is meg, mert ti megcsináltok már mindent. De mikor hazaértek a lakásba, összetöritek a bútot, mert hideg van és be kell gyújtani a házba. Megcsináltok ti már mi munkát, de mire készen vagytok a lakással, addigra összetörik a berendezés. De tudod, nem ti voltatok, hanem mások. Fogjátok másra és híjátok ki a helikopteres rendőröket. Szopjátok ki a faszomat, mert csak teszitek magatokat, de nincs mire. Azt hiszitek van pénzetek, pedig egy hajléktalan csöves gecik voltatok. Világ életedekbe, csak a gyerekeket tudtatok kurjelni. De tudod, várjátok a családit, 1. vagy 5. ott álltok. Van egy tömés, tesó. Nincs egy csavarás. 2 gyerek vagy 3 gyerek meg otthon. Éhezik, éhezik, éhezik. Na, nagy családosok vagytok meg minden, de a faszomat is kiszoknátok egy tömésért. Hogy verjem a faszom a szátokba. Hát miért vagytok ilyenek? Nem tudom, hogy mi lett veletek, az egótok elszállt úgy, hogy de... Csak féltékenyek vagytok a másikra, és mire teszitek a fejeteket? Hiszen még párnátok sincs, amire lehajtsátok a fejeteket. Na, csőztök! Előtt a 20 éves korom megbasztam egy koszos nőt. Lett 2 gyerek, elkezdtem gizdáskodni, hogy családom van. Vittem a bócsi bori. Utána eljött a 23 év. Kapjunk a családi pótlékot. Igen, örüljünk neki. Eltelik egy hét. Nincs egy tömés, tesó. Nincsen egy kis füst, krek füst. Mert már meg vagyok halva. Rosszul vagyok, geci! A 2 gyerek otthon eszi a hangyát. Nincsen papa, minden elfogyott. Rosszul vagyok, geci! Igen, ezek vagytok ti. Van mire büszkének lenni nektek, de ezek vagytok ti. És tudjátok mi? Csak egy bűnös faszopról rendszek vagytok, semmit.